Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 48 óra. Ahogy szoktunk, először a cigánykártya, aztán a tarótkártya következik. Lássuk is. Döntheted nyugodtan, hogy melyiket választod, te melyikre vagy kíváncsi, vagy esetleg megnézed mind a kettőt. És nézzük a cigánykártyát. Akkor üdvözöllek, ha a cigánykártyát választottad, és akkor lássuk, hogy a cigánykártyát választók számára a következő 2 napban mit tartogat az élet. Mit tudhatunk meg erről vajon? Mit tudhatunk meg a következő 48 órának az eseményeiről? Nagyon érdekes, ahogy kijöttek, mert ebből azt gondolnám elsőre, hogy anyagilag nem túl rózsás időszak következik. Lehet, hogy például hóvége van, és már elfogyott az e-havi keret, vagy éppen a kirándulás, a nyaralás vitte el. Minden esetre, akik ezt a csomagot választották, náluk azért előfordulhat nagy eséllyel, hogy ebben az időszakban, most a következő 2 napban lesznek olyan kiadások, amiket el kell halasztani, vagy esetleg nem érkezik meg olyan bevétel, amire számítottatok volna, és ez okoz problémát. Ugyanakkor az érzések, a szerelem, a szeretet terén is lehetséges, hogy egy idősebb személynek, vagy egy kívülállónak hát a beavatkozása az bonyodalmakat okozhat, és emiatt például elmaradhat randi, vagy nem teljesen jól alakulnak így a dolgok első ránézésre. Aztán meg kiderülhet mégiscsak, hogy ennek a idősebb nőnek vagy kívülálló személynek a közbeavatkozása tulajdonképpen egy elég katartikus hatással van, inkább katalizátoros hatással, azt gondolnám, mert akár oda is lendítheti ezt az érzelmi dolgot, hogy egy újfajta elköteleződés alakul ki bennetek, egyeseknél akár egy házassági ajánlatra is sor kerülhet, de megnézzük azt, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Mit csinál ő itt, az özvegyasszony? Hát a pénz és a szerelmes nő jelölője jött ki rá. De az is lehet, hogy ő a pénzzel, a vagyonával, az érzések útjába áll. Tehát elképzelhető olyan személy, akinek ez az özvegyasszony, akit ő jelöl jelen esetben, lehet nem csak asszony, hanem férfi is. Tehát itt igazából csak annyit jelent, hogy kívülálló, mondjuk egy kapcsolaton kívülálló, hogy ő készteti arra egy párkapcsolat egyik tagját, hogy válasszon, vagy hogy az ő véleményének nagyobb hangsúlyt adjon a vagyon, esetleg az egyéb értékek miatt. Úgyhogy minden esetre ő nem túl
kedvező helyzetet foglal itt el ebben az esetben. Amennyiben mégis, mondjuk egy párkapcsolatban te vagy az idősebb, téged jelöl itt ez a lap, mert te vagy abban a kapcsolatban az idősebb, te vagy az, aki mondjuk egy 3-as kapcsolatban a szeretett nő, akkor esetleg ebben a következő 48 órában ez a szeretet megnyilvánulás, hát ez nagyon érzékelhetővé válik, mondjuk így. De megkérdezzük, hogy mi itt ez a házasság lapja. Mi az a házasság lapja? Mi itt ez? Ez, amit mondtam, tehát egyeseknél lehetséges, hogy itt elköteleződés lesz, mert hogy egyik oldalt a sor elején megjelent a szerelmes nő, a szerelem lapja, a végén megjelent a házasság és a szerelmes férfi, tehát váratlanul a szerelmes férfi váratlanul egy házassági ajánlatot tehet a szerelmes nőnek, még akkor is mondjuk, hogyha van egy kívülálló fél, aki ezt esetleg nem bátorítja, vagy nem támogatja ezt a dolgot, de ez elég váratlanul történhet, úgy tűnik néhány esetben, és tényleg itt csak 1-2 esetre gondolok. De megkérdezzük, hogy ez a kevés pénzlapja, ez itt mit jelent? A kevés pénz itt mire vonatkozik? Hát azoknál, akiknél mondjuk nem lesz leánykérés, ott esetleg arra is vonatkozhat, és a párkapcsolatot mutat, és nem anyagi helyzetet, ott az is lehetséges, hogy egy negatív döntés következtében szomorúságot jelöl a szerelemben, itt ez a kevés pénzlapja, és egy olyan lélekből, vagy igen, tehát egy ilyen meghozott döntés, nem is a lélekből, hanem a lélekkel kapcsolatosan meghozott döntés az, ami hát elvitte a reményeket és a vágyakat, és ez szomorúságot okoz, úgyhogy azért itt van ebben a következő 48 órában 3 verzió is, 3 csoport, ezen belül a cigánykártyát választók között is, akikre az anyagi vonatkozat, akikre az anyagi rész vonatkozik, a másik esetben, akiknél váratlanul a elköteleződés felé hajlanak a dolgok, és akkor a harmadik csoportnál pedig hát úgy alakulnak a kapcsolatban a dolgok, hogy egy kedvezőtlen döntés miatt hát nem jó irányba változnak meg. Akkor akik ezt a cigánykártyát választották, nekik ezt tudtam mondani a következő 48 órával kapcsolatosan. Köszönöm, hogy itt voltál, meghallgattad. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok hozzá. Sziasztok! És akkor megnézzük, hogy a tarot kártyát választók számára mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Mi várható a következő 48 órában? Mi várható itt a 48 órában? Mi várható ezt a csomagot választók számára?
első ránézésre azt mondanám, hogy sikerül végre valamilyen szívfájdalomhoz kapcsolódó dolgot lezárni. Sikerül egy karmikus kör végére érni, és a végítélet trombitái is megszólalhatnak. Ugyanakkor ez a lezárás, ez egy fájdalmas elindulást is, eltávolodást is jelent egyúttal. Egy olyan elindulást, amit az érzések ellenére észből hozunk meg, és úgy hozzuk meg, hogy valójában nem is tudjuk, hogy mi a valódi helyzet. Bekötött szemmel, kötözött karral, elzárt körülmények között döntünk valaminek az elhagyása mellett, úgy, hogy nem tudjuk, hova indulunk, csak elindulunk. Viszont ez az elindulás, ez az érzések hátrahagyása, ez tulajdonképpen hozhatja azt, hogy ezzel sikerül beteljesítenünk egyik vállalt feladatunkat, erre az életre vállalt feladatunkat, hogy például egy olyan régóta meglévő mintát, családi mintát, örökölt mintát tudunk magunk mögött hagyni, ami ahhoz köthető, hogy például ilyen berögződések lehettek a családi vonalon, hogy én csak egy férfit szeretek, hogy én nem leszek másé, csak az övé, tehát ha az övé nem lehetek, akkor másé sem leszek. Szóval ilyen mondások lehettek a felmenők vonalán, bármennyi idejére visszanézve, és ennek a lezárására van lehetőség, kínálkozik lehetőség itt ebben a 48 órában, annál is inkább, mert a mai nap telihold van, és ez az elengedésnek az ideje nagyon alkalmas rá, nagyon támogatja az energiák, a hold energiái ezeket az elhatározásokat, ezeket a meglépéseket, és a végítélet lapjával azt is mutatja egyben, hogy tényleg ennek így meg kell történnie, és annak ellenére meghozzuk ezt a döntést, hogy semmit nem tudunk róla, hogy nem tudjuk, hogy mi következik ezután, hogy nem tudjuk, hogy hova vezet ez a döntés, csak azt tudjuk, így belülről érezzük, hogy meg kell hoznunk ezt a döntést, mert ez így helyes. És a végítélet lapjával tulajdonképpen egy ígéretet is kapunk. Arra nézve, hogy ez a feltámadás, ez az újjászületés, ez a lezárás után, ez egy jobb minőséget hoz a számunkra. De megkérdezzük itt most, hogy a kardok hármasáról tudhatunk-e meg valami bővebb információt a kardok hármasával kapcsolatosan. Azt tudhatjuk meg, hogy ez a probléma már nagyon régóta megvolt, rengeteg álmatlan éjszakát, fájdalmat, sírást okozott nekünk, azon túl, hogy szívfájdalmat is, de olyan fájdalmat, olyan lelki mély fájdalmat is okozott, ami hát tönkretette úgymond az éjszakánkat, a nappalainkat, és tényleg pont ideje eljött az ideje arra, hogy ezt befejezzük, hogy ennek hátat fordítsunk. Mit jelent itt a kardok 8-asa? A kardok 8-as mit jelent itt? Igen, eddig voltak olyan ragaszkodásaink, ragaszkodó gondolataink, olyan mintáink például, amit itt
az előbb példaként felhoztam, hogy én csak egyet szeretek, hogy én nekem nem lehet más. Tehát ez egy olyan fajta ragaszkodás, amiről nem tudtuk, hogy miért mondjuk, nem tudtuk, hogy miért csináljuk. Azt hittük, hogy ez a boldogságot hozza el nekünk, de azt mondják a lapok, hogy valójában ennek a hátrahagyása, ez hozhat egy pozitív változást az életünkbe, és megnézzük még a Kejhek 8-asát is, hogy mit jelent itt a 8-as. Kejhek 8-as. Egyes esetekben lehetséges az, hogy ez az érzelmi hátrahagyás tulajdonképpen, amit mondtam, hogy a családban felmenők, a család felmenői, vagy családi ágban a felmenőknél kialakult, vagy onnan hozott ilyen hitvilág, hitrendszer az, amit itt érdemes megfontolni és hátrahagyni, és akkor ezeket így lehet felismerni, ahogy mondtam, hogy végig gondolni, hogy mi az, ami esetleg bennünket egy adott szituációhoz köt, milyen mondás, és ez lehet kapcsolatra, de bármi másra is vonatkozik, tehát szívfájdalmat okozhat az is, hogy újra és újra rossz munkahelyünk van, és nem értjük, hogy másnak hogy lehet, hogy jó munkahelye van, mi meg pont mindig kifogjuk azt a helyet, ahol éppen úgy bánnak velünk, ahogy szerintünk nem azt érdemelnénk, és ez erre is vonatkozhat, tehát ezen a téren is lehetséges olyan mondás, és akkor itt erre megint mondok egy példát, hogy nem adják ingyen a kenyeret sem adják ingyen, vagy a fizetést sem adják ingyen, tehát ilyen típusú mondásokra gondolok, amiket érdemes felidézni, így a családi szótárból, mondattárból, hogy milyen mondások vannak, és akkor ezt úgy megvizsgálni, hogy ez mennyire van bent a saját agyunkban, mert most rendkívül jó lehetőség kínálkozik arra, hogy ezeket a hit berögződése, tehát ez a hitbeli gondolkodásunkat, ezeket most hátrahagyjuk, és ezzel egy nagy változásnak adjunk teret, és megnyissuk a változás kapuit. És ez nem túl könnyű, ez biztos, hogy nem túl könnyű, de tulajdonképpen már mint, hogy úgy nem túl könnyű, hogy kideríteni nem túl könnyű, hogy mik ezek a minták, de utána, hogyha elengedés technikával, bármilyen elengedés technikával, akár mantrával is elégséges lehet, de egy ilyen bármilyen ilyen teliholdas elengedés technika, ami kihasználja a mostani energiákat, ezek is tudnak segíteni, és akkor azzal meg lehet szabadulni. Néhány nap alatt tulajdonképpen van olyan technika, amivel néhány nap alatt igen nagy változás előidézhető, úgyhogy remélem, hogy akik ezt választották, azok értik, vagy kezdik sejteni, hogy mi az, ami őket fogva tartja, és hogyan változtassanak rajta, hanem akkor, ha ebben nem igazán tudnak, akkor én egyéni tanácsadás keretében ebben nagyon szívesen segítek mind a technikák vonatkozásában, hogy mit lehet ilyenkor alkalmazni, azt hogy lehet alkalmazni, azt egyénileg meg tudjuk beszélni, akár ki tudjuk deríteni azt is, hogy mely mondatok azok, amelyek őnála személy szerint hatásosak lehetnek, és azt hogyan lehet eloldani. Többféle
módszert is tudok javasolni. Ez mindig az adott helyzettől függ, úgyhogy akit ez érint, és aki erre vállalkozik, annak nagyon szívesen segítek. Bejelentkezni lehet az e-mail címen, vagy a Facebookon is, és köszönöm, hogy itt voltál, meghallgattad. Köszönöm, ha feliratkozol, lájkolsz, ha megírod a véleményedet. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!